Hatos. Az egész a Mr. és Mrs. műsorhoz lesz, és mivel volt egy ilyen film, amiben Angelina Jolie és Brad Pitt nem alakított olyan nagyot, ezért úgy gondoltuk, hogy ezt mi még egyszer leforgatnánk, és végül is valahol a gyerekkori álmom, vagy hát ilyen fiatalabbkori álmom teljesül, mert én mindig szerettem volna egyszerre tényleg egy világsztárral forgatni, és hát sikerült. Megvan az én utolsó akcióhősöm, az én Tillám.